Na jó estét! Csókolom, szárbusztok, sziasztok, itt vagyunk, néha játszunk, sztorit folytatunk, continue-ra nyomunk, és itt vagyunk, hogy itt a vonaton ügyködjünk. Azt mondja, mert ugye túl vagyunk már jól ismert bűnözőkön, és Jesse James-el magával kell. Oké, szóval... Bullets were flying at me from every which way. But I knew I'd have to fight my way forward if I was gonna find this Jim. Lecseréljük? Lecseréltük. Azaz dob bele, úgy. Hogy? Valahol pedig itt van. Valaki magyaráz. Hát akkor innen megyünk. Vaj! Páncélozott ott, azt mondja. Azt mondja nekem, hogy ő páncélozott. Aha, belassult. Hova bújt? Áj, már megint megállítana. Igen. Szóval, hogy volt akkor? Mi a mese? Ez túl egyszerű, mi? Az rossz volt a legenda, hogy meg tudott állítani egy vonatot. Csak úgy, hogy elért. They hopped a freight train, having heard there was a big payroll in the express safe. Okay. So I hopped the same train. Megjöttünk. The James Younger gang was decimated after that little fiasco they had in Northfield, Minnesota. Jó, nem tudtuk, hogy hívják, ott fog csinálni. Along with a host of others. I was hoping to find my man and put a bullet in his head. Quick eventet. Liberate the train. Megyünk előre. Climbing around that train, I must have swallowed 100 damn bugs before I The reached James that. Younger gang pulled the first train robbery west of the Mississippi. Sounds like you hold Igen, them in high van itt a regard. közelben. Everyone knows they were the most famous outlaw gang ever. And you took them all Akkor on menjünk by fel. your Jó lonesome. van. Again. I'm finding this all a little hard to swallow, friend. Well, maybe you need to wash it down with some whiskey. By the way, did I mention that that train was flying down No, the no, tracks like a no, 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 no. hill? Amit kerestem, hogy miért nem tudok bevesni. Így. Na, akkor így kell. Úgy. Úgy. Szép lassan haladunk előre. Felrobbantunk! Hol? Ennyi, no. Csak óvatosan akkor. Kellett neked ide futnod, apám.
Ezt elpazaroltuk. Aha. Hoppá! Anyway, excuse me, Ben. Where would I find the gentleman's facilities? Suddenly I have an urgent need to drain my one-eyed snake. A lovak csak itt nyugodtan el vannak. More than a few drinks and Jó, szóval akkor ez they're sitting here mégsem. for quite a spell. Vagy esetleg engedsz Right tovább? through there. Vagy Let me show you. igen. Nem, nem. Igen. De bevallasító. I never heard so much malarkey in my life. You think he's bullshitting us? You don't think he's Silas Greaves? Jaj, I már think he's megint just ez some egy old ugyanolyan drunk looking for szoba. some free liquor. Nem látok semmit. I don't know, Jack. I think I believe him. You don't think he met Ez Jesse ugyanaz a James? szoba, Boy, csak... you gotta be kidding me. That story makes no sense at all. Jack, I mean, you gotta be two bricks short of a load to believe that cock and bull story. I don't agree. Jack, lay Beszélget. off the Are you bar. seriously Yeah. think that tired old man went toe-to-toe with Jesse James? Well, that's better. Did I mention that this Jim was married to the infamous Belle Star? Of course, I didn't learn Amíg that meg until later. kitárgyalták a Anyway, dolgokat. I made my way forward the best I could. Around the sides, over the roof. At some point, some sumbitch saw me and shouted out, "It's a damn Pinkerton!" Aha. Now, I never worked for that limey cocksucker, but I guess they assumed I was one of his assassins. Those evil bastards firebombed Jesse's mother's house and killed his stepbrother. So it's no wonder each and every asshole on that train wanted me dead. Everybody's always mistaking you for somebody else, aren't Na! they? Why is that, I wonder? Ez most honnan jön? Föntről? Baszki. Nem jó! A rossz irányba hajoltam. Na. Oké. Lástünk. It was a rickety ride and quite precarious. Oké. Pontosabbak leszünk, ügyesebbek leszünk mindjárt. Tudod, menjünk a másik irányba. Azt a köcsög mindeni. Leütött! Leütött a vonatról. Leestünk a vonatról. It was definitely safer on the inside of the train. Tényleg, szerintem is biztonságosabb, ha fönnmaradunk a vonaton. Nem mondod.
Don't rightly know, Jack. I'm just telling you how I remember it. I bet you are. Ops, átlőttünk rajtuk. Egymáson. Oké, ez egy ugyanolyan kocsi. Mit lövöldözöl? És felmegyünk. Hát de ugodom, most nem kell visszamenni, mert mire? Ó! Aha. Magáj, na magáj! Hol vagy? Ott azon a kis picikén keresztül? Ó. I wondered if I was ever gonna find the front of that train. Or the bastard I was after. Jesse hired a damn army after Northfield. Okay. Guess he didn't want to be outgunned like that. Jó, de érünk. Right about then, I was attacked by some asshole on a Gatling gun. Well, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. Ez így nem jó. Hogy jutunk el oda? Nem sikerült oda behúzódnunk, sajnos. Nem jó? Mindjárt.
És nem találta el! Pedig azt hittem egyet belelövünk, aztán az úgy meg lesz. És akkor nagyon menők leszünk. Jó van. Azt gondolom, hogy túl gondoltuk a dolgot. Igen. Nem kell annyira sietni, srácok, nem kell annyira sietni, ez fontos. Ojjaj. Én már azért úgy sietnénk. Yeah, seems like you run into a lot of them. Asshole? Gatling guns. Yes, I did. Now, I don't remember how I took it out. It was either a bullet or dynamite. Where would you find dynamite? Does it really matter, Jack? You're messing with the flow of the story here. Na, csak nyugodtan. Oké. Nem kapkodunk. Nyugi. Oké. Hagy lője ki magát. Adunk neki kettőt. Hát most kilövöldözi. Még mindig lövöldözik. Jól van. Mi megfőztettük a következő adagnyit. Hops, nem jó. Igen. Igen, jöttek erre. Ki akar? Ki akar még? Igen, ezt itt szintjét. Komolyan. Igen. Valaki még van? Vajon folyamatosan fognak jönni? Jó, akkor menjünk. Aha. Oké. Jöjj elő. Jöjj elő abból az irányból valaki. I was looking for Jim and shooting any son of a bitch tovább stupid enough to mentünk, get in haha. my way. And that included Jesse James himself. Ez jól föl van szerelve egyébként.
megint van valahol egy. Ajj. Ennyi, oda bent elrejtve. Igen, hol vagy? Csak úgy fröccsent haverjuk. It was then that Opa. Jesse detached the express car from the rest of the damn train. Ez fölrobbantotta. Nem jó, hajol! Ez majdnem I see eltalált. Jesse waiting for me, fixing to kill me so he could get away with all that money. You had a showdown with Jesse James? Of course he didn't. Everybody knows that Jesse was killed by Bob Kovács, Ford. Jesse James-et Jesse kell went nekem out like John lelőnöm? Wesley Harden. Coward shot him in the back of the head. Guess it doesn't matter how far you run, does That's it, you. man? Your past always catches up with you. Távolodik a vonat. Ez nem sikerült. Na még egyszer. Yeah, I didn't kill Jesse James. Elhajoltunk. Just wounded him bad enough to convince him to hang up his guns. What about that Jim fella? What happened to him? I figure he was up front with a gun to the engineer's head. That bastard slipped away again. I'll tell you how I got him. But first I need Akkor ez to meg wet is my volt. whistle. Van-e skill-öm? Osztatunk nincsen. Aj! Csak pár pont kellett volna, hogy meglegyen. A következő, no nem baj, majd úgyis akkor a következő pályán. After my showdown with Jesse, I continued to track his brother, Frank, and that son of a bitch, Jim. I followed those bastards into the high mountains as they were going to ground. What mountains would that be? Somewhere in the Ozarks, I believe. The perfect place to hide out from the authorities. De hallgatott. Szerint ez zene hirtelen. In fact, before I could find them, some Indians Hoppa. had fled the res and were hiding out from the military. szóval, hogy found mielőtt- me first. Jó. Azelőtt néhány indián utunkat állja. Nagy mesélő az öreg. Megint rossz irányba hajoltunk. Az indiának az a baj, nekik nincs pisztolyuk. Oké. Az anyjuk mindenit. Az anyjuk mindenit már. Volt, tehát ez mindenképpen egy kijátsza, értem.
about another whiskey, Ben? Nothing better to soothe the troubled soul. Ez egy tábor. Figyelj. Oké. Bármely fegyverrel? Jól van, legyen gyorsabb a célzásom. Now, where was I? Indians, right. I had more than my share of run-ins with the red man. Like that time... Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Ah, of course I did. In fact, I can still remember that old medicine man's words to me. Olyan jó, Jesus óvatosan. Christ, we're back to that again. Itt valakik huncutkodnak. Ott You az indián. carry great darkness in your heart. It will claim your soul. You will come to this place again and kill many more men. Várjál, de ez egyébként nem ismerős. Sokan vagytok, panya. Ezt elcsöztük. And the darkness will grow until it consumes everything you are. Like that time... Did I tell you about Grey Wolf? Yes, sir. You did. Ah, of course I did. In fact, I could still remember that old medicine man. Oh, yeah, ugye. Jesus Christ, we're back to that again. You carry Szürke great farkas darkness az in your anyád. heart. It will claim Ott volt your bizony. soul. You will come to this place again and kill many more men. Anyák. És nem találjuk el őket. Nézd meg! Tehát, hogy...
darkness will grow until it consumes everything you are. Ajaj. Próbálunk itt. So, did you ever find it? Who? The man Nah. you were after. Let me Don't ask you stand at the something, jet. Ben. You ever think about death? Mr. Greaves, are you all right? Ooh, death. Kicsit megkattantó. Oh, death. Na jó, menjünk erre. Won't you spare me over till another year? What is this that I can't see? With ice cold hand taking hold of me. Well, I am death, none can excel. I'll open the door to heaven or hell. Oh, death. Oh, death. Won't you spare me over till another year? Oh, Egy death. kis country. Someone would pray. Could you wait to call me another day? Hopp. Nem jó, az ott zöröget, jönnek lefelé a sziklák. Meg kéne kerülni. Aha, So, aha. are you gonna answer the question? What question is that? Jim Reed. Did you ever find him? Reed was indeed that son of a bitch's surname. That's right, Ben. A despicable character. I remember him laughing like a hyena that cold morning they lynched me and my brothers. He was intent on avoiding my vengeance, but nothing was gonna stop me. Nothing. I finally did track those outlaws down. Aha, They had menjünk long föl. rifles with Vigyázzunk, scopes and were nehogy well positioned to pick off any poor soul sniperként who ott came anywhere leszedjen. close. Egyelőre lövöldözünk, de hopp, ezt itt most bekaptuk. I'm guessing Frank James believed I was responsible for the demise of his brother Jesse. Okay. I couldn't really disagree with the man, as I thought Jesse was dead then as well. He backed off as I closed in on him, but he was still intent on killing me. And when I closed in on him again, he backed off again, looking for a better angle on me. Igen. Pisztolyt
Nincs. Véletlenül lecseréltük. Hol van? Nincs a földön? Na mindegy. Hoppá. Well, I can't fault Frank for wanting his revenge, as I was there for the same damn reason myself. At this point, I'm guessing you think Silas Greaves is a worse murderer than Jim Reed ever was. No, sir. A man who spent half his life killing somebody's brothers, fathers, sons. I think you were just looking for justice, sir. Is that what I was looking for, Dwight? Ránk ne essen. Is that what it was? Justice? Menjünk föl kell jutnunk hozzá. Isn't that why you were hunting the James gang? The James gang. Right. Hoppá. I finally found Frank holed up in his mountain cabin, and he was determined to have me dead. It was a pitched battle that could have gone either way. Luckily, I had some dynamite in my possession. Dynamite. On your person. A few sticks, just in case. It's always good to be prepared. Right. I'm just laying out the facts as I Oh, yes, remember them, Jack. Mindjárt leromboljuk a... Oké. Még valaki, igen. Nem volt elég nagy. Jó, nem. Na még egyet. Hát. That old shack? Well, it went tumbling right off that cliff. Oké, hátoknak volt. still in it? Yes, sir. But Frank James is still alive, living in Missouri, showing folks around the family farm for 25 Azt cents mondjuk, a hogy tour. benne volt ő, meg I azt mondja, didn't say hogy he died in the még él. fall, now did I? mondható, hogy leesett, ja, még élhet. I'm done with this damnable outlaw life. Kill me, don't kill me, do what you will. At this point, I just don't give a shit. I explained to Frank that I had nothing against him personally and that I was looking for someone else. You want Reed? Have at him. I never did like that bastard. I am done here. We parted in peace as Frank pointed out the path to my prey before making his way back down the hill. Jó. Hát ha ő úgy döntött, hogy marad, akkor marad. Visszamászott, hogy a mese meglegyen. Itt kell lennie még valakinek. Ott fönn. New level. Hát akkor new levelezünk. Na várjál.
Azt mondja, hogy növeljük meg a fejlődések. Jó van. Megnöveljük. Még megyünk tovább a Jimmy-ke után. Nem az ám, hogy Jimmy-ke. So, what happened with Reed? Well, I finally found the last of the gang hiding in a nearby cave. First, I had to dispatch the lookouts. I was determined not to let that murderer escape my revenge again. Honnan jön? És nem jó irányba hajoltam, nem láttunk a fűtől. Nem láttuk a fűtől az erdőt, vagy fától, vagy mitől. Az anyódat. De szerintem úgy van kitalálva, hogy itt ha elkezdek lecsúszni. Azt kérem, ez az vissza. Az gyorsan be lehet tölteni, szuper. But rather than wander in willy-nilly, I decided it would be better to smoke that son bitch out. Hey, Reed! I shouted. No wonder you're so ornery. Can't be easy being married to Belle Starr. While you're off providing for the family, she's spreading her legs for every Tom, Dick, and Cole Younger. Not an attractive woman exactly, but very friendly. At least she was to me. Son of a bitch! It was then that the last bunch of bandits jumped out of hiding. Why won't this asshole give up? Would someone please kill him? Várjál! Hopp, csokoltosan. Mennyien vannak még?
Oké. Eventually, it was just me and Reed. Oké. Elfogytak. I had waited a long time to face him down, so I could repay him for what he did to my brothers. Nem jó. Nem fókuszálunk rá. Gyorsak And voltunk. repay him Oké. I did. Akkor itt most mi visszafizettünk mindent. Bosszútátó. Nem szép dolog a bosszú, de hát... Tudjátok, hogy van az. Jó, nincs pont. Akkor folytatás. Well, I don't know about you boys, but I'm pretty beat. Well, it's too damn bad you never found that Bob character. Seems a shame he never had to pay. Well, funny thing about that, I did have one more chance at him. Six months ago, I heard that Butch and Sundance were back in the States and had gathered up some of their old gang. I tracked them down, Na, hoping visszatérünk. that Butch Roscoe visszatért, Bob Sundance Bryant vissza, had ja. returned with him. So you're saying they didn't die down in Bolivia? That's what I'm saying. Nem haltak meg Bolíviába. The good, the bad and the dead. Oké, tehát a jó, a rossz és a halál. Vagy a halott. 40 years I had waited to get my hands on the last of my brother's killers. Not even an army of demons could have stopped me now. Both Johnny Ringo and Jim Reed fell fairly quickly. But the last one, Roscoe Bob Bryant, that son of a bitch had managed to escape my vengeance time and time again. I couldn't even be certain I'd recognize him after all those years. By now, he had to be close to 70. But for all you know, he could have been dead. That thought had indeed crossed my mind, as did others. For instance, did my thirst for vengeance turn me into something worse than the man I was after? By this point in my storied career, I had killed more men than Bob Bryant ever had. I was furious as hell at that bastard for making me who I am. A man with no family, no friends, no purpose except shooting Bob Bryant dead.
Ó, milyen kicsit szellemfaluba érkezünk. Nothing could stop me from taking his life. I've been after that killer forever. From the time I rode with Billy the Kid. But that chapter of my story you already know. Chapter of that fairy tale, you mean? Suddenly it was 1910. There I was, an old man roaming a ghost town dead almost 2 decades. Erre beszorultunk, mindegy. Lecseréltük a pisztolyt. Hát pedig tudko arra kell. Hogy erre fölfelé. Arra most lemaradtunk. Ott lett volna valahol. The town was falling apart, just like me. Jó, darabjaira hullik, oké. Akkor merre? Erre. Ebbe az elhagyatott városba. Oké. Ám szősen mászkálunk. Elég bajos a túl. Már maga a zene is, amit alá játszik. But I wasn't about to call it quits. Lekaptuk. Már nem tudom, kit kaptunk le. Na, megint egy. Úgy nem ér, hogyha nem látom. Mert fal mögött van. Azért, amikor így keresztül a falon, azért az elég zavaró. Even though the ghosts of my dead brothers were begging me to end what I started so long ago. Mr. Graves, are you all right? Would you like some water? The wild bunch knew I was there. They were after a treasure they had hidden before they fled, buried in the grave of a dead amigo. Some folks think the town is haunted, so they figured there wouldn't be many people poking around.
Akkor jó volt az irány. Erre But I tovább. intended to fill that grave with Bob Bryant's corpse. But like I said, the bandits knew I was on to them. They lured me in and hit me with everything they had. Hoppá, igen, azt ott föntről azt láttuk, hogy az bajt fog ránk jelenteni. Néha nem tudom, hogy mit talál el. Anyát, csipáját neki! Tehát én nem tudok kidobálni. Mert túl szűk a hely, azt meg szépen szét fogja nekem szedni. But you obviously prevailed since you're sitting here down there. Actually, in that moment, I did not prevail. So I suppose we're talking to a ghost. Funny you should put it like that, Jack. Nope. Because when I woke up, From the dead? there was silence all around me. I could swear to God I saw Billy then. Billy who? Billy, the kid. William Bonney. He was shooting at me from a rooftop. Billy a kölyök. De az meg az elejéről. Új. Here, and there, and even over there. Mindenhol. So I am right. You are titched in the head. Mr. Greaves, perhaps we should switch you to coffee? You see that old Indian again, too? No, but I did see Billy's killer. Patrick Floyd Garrett. He came at me guns a-blazing. But I knew that old war horse had died 2 years before. I wondered if maybe I was dead too and confronting the ghosts of my Új, past. most nem lehet tudni, igen, Perhaps hogy all ez már my minden az sins öreg were coming fejében back to van. haunt me and drag me down to perdition. Vagy mi az összan? Kezdenek kételkedni is. A hallgatóság is. Az öreg meséjében.
I saw Henry Plummer throw dynamite at me. And in the gates of the cemetery, I saw John Wesley Harding, just like I remember him. Jó, ha kapjunk egy kis hintet, hogyha mögöttünk van valaki. Az Isten itt, na. Tudtam, hogy bekapom. De amikor ennyire mellé lőttünk, akkor már éreztem, hogy itt baj lesz. Nem vagyunk rekoncentrálva. Ezek mind plummerek, oké. Előbb is így osztottuk ki, úgyhogy most is kiosztjuk. Aha, itt csak nem látjuk a... Mert szellem. Robert Ollinger appeared with his terrible double-barrel shotgun. Nem látjuk, mert szellemek, és alig lehet látni őket, ahogy jönnek. Ha éppen nem... Nem olyan a háttér, akkor bizony nehezen. Nehezen látjuk, hogy hol vannak. A fényes fehér előtt a fehér, ugye? Az nehezen látható. In the gates of the cemetery, I saw John Wesley Harding, just like I remembered him. Ghost army was stopping me. My father-in-law got hit with a fallen branch. He spent the rest of his life talking to dogs. Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead.
Ne! Newman Hayes Clanton, William Jó van, Brocious, akkor John igen. Peters Ringo, they all wanted me dead. Mindenki hótan akart látni minket. Akikkel korábban meggyűlt a bajunk. Szegény öreg mindenki rá szellemet lát. Ojjjjjjjjjj. Az ezek a szellemek lehetnének jobban láthatóak. Newman Hayes Clanton, William Brocious, John Peters Ringo, they all wanted me dead. Nem jó. Oké, gyorsan átfutunk ide, mert itt a hátunkba kezdett valaki. The Dalton brothers, Robert and Grattan, guardians Oké, of hol the vannak a Garden of the Dead. Daltonok? Onnan, föntről. Igen, és még annak. George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Nem lesz ez így jó. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next. I thought I would go crazy. Thought? Oké. Nem jó, mert belehajoltam. Másik irányba. The Dalton brothers, Robert Jó, a and Grattan, Daltonoktól kezdi. guardians of Az the Garden of the Dead. megmutató, nem kellett az egészet. Ojjjjjjjj! George Curry and Harvey Logan, alias Kid Curry, both thirsty for vengeance from the great beyond. Jesse, Woodson, James, and Jim Reed, each one deader than the next.
Azt a Jesse Finally, James-et I saw Harry leszettem. Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a Hol? general leading Hol? his legion of the dead. Hol? You told us before that Anyád. you seem alive. He was alive. Az eredő él. Aha. Asszonyúsod. Ez kemény lesz. Kemény lesz. Nem jó, már rossz irányba. Túl hamar toltam arra, hogy merre akarok kitérni, és nem volt szerencsém, a másik irányba lőtt. A mozgásából indultunk ki. Hol vagy? Aha. Basszus! Ezzel el leszünk egy darabig. Van egy olyan érzésem. Finally, I saw Harry Alonzo Longabaugh, The Sundance Kid? like a general leading his legion of the dead. You told us before that you seem alive. He was alive. Telibe kapott, pedig most nem álltunk olyan rosszul. Then I heard a voice Megvolt. call to me from afar.
It was Robert Leroy Parker, a.k.a. Butch Cassidy. Pedig most coming at aztán me from out of the rosszabbul fog. harcoltunk. De meg volt végül. Care of that bastard. Na becskeszédi. Ez Sundance könyv. 3-an. Oké. But the kid wasn't quite deceased. Not yet. Takes more than one little bullet to kill the likes of me, partner. Those two looked like they hadn't seen each other for quite a while. Clearly, they were no longer amigos. Shit. I was hoping I wouldn't have to kill you. You won't have to, Butch. I'm killing you first. I asked them about Bob Bryant, but they were too busy with their own heated conversation. Let me get this shit straight. You want my money and the love of my life? You frittered it all away, Butch. Eda's mine. So is that damn money. I didn't want to shoot anybody until I had an answer to my question, but those boys didn't give me much of a choice. Na melyiken fókuszálunk? Az anyód! Zúra nem tudjuk melyik akar majd lelőni. Rám néz. Másikra néz. Próbáljunk arra fókuszálni mindig, amelyik ránk néz. Ez ránk néz. És lassak voltunk, meg kétszer lőttünk abba, igen. Aha, kétszer lőttünk. A Cassidy gyerekre. Későn váltottunk. Oké, amígók. Na még egyszer.
Ránk néz, most visszanéz. Másikat nézi, ránk néz, oké. Ki kit néz? Nem igaz, hogy nem tudom eltalálni, és ellövök a feje mellett. Túl korán lőttünk, igen, túl korán. Ennyire nem lehetünk béne. Butch Cassidy and the Sundance Kid died there in that cemetery not 6 months ago. Azaz, bár csak karon találtuk őket, de végül is megvolt. Kettő együtt. A kis bizékék. Oké, folyt köv. Na gyerünk. Finálé. Mi a helyzet a fináléval? Butch Cassidy and the Sundance Kid were killed by the Bolivian army. Everybody knows that. That's the legend, but it ain't the truth. Aha, na akkor ki mondja az igazat? There is no Bob. This old sumbitch ain't even Silas Greaves. Sir, is that true? Have you been pulling our legs this whole time? Well, not the whole time. Oh man, I think you've worn out your welcome here. Maybe you're right, Jack. Maybe it's time to pay. You see, Ben, or should I say Bob, your past always catches up with you. Hoppa. I was a different man back then, crazy. Drinking, I've changed my ways, I swear to you. If I could turn back the clock, But you can't, Bob. Nem tudjuk vissza. Bob. Azt mondja. Bosszú vagy... Na, álljunk bosszút. Vagy megváltás. Bosszú vagy megváltás. Bosszú vagy megváltás. Legyen bosszú. Ez a vadnyugat, gyerekek. Itt nincs megváltás. Why not just lay your cards on the table? Here. I won't have it said that I left you with nothing. That's how you want it? So be it. Holy shit! Right, Molly, move against that wall. Go! Oh my God! Oh Jesus! Did Ez you know it was beteljesült. him all along? Cassidy told me Bob was in Abilene before he died. But I wasn't sure Ben was my man until he revealed how much he knew about Ringo and Reed. The coin, of course. Well, that was the last nail in that particular coffin. I better go get the sheriff.
You okay, boy? You're looking mighty shook up. Dwight, maybe you best go home. Young Eisenhower here is leaving for West Point tomorrow. He shouldn't get caught up in something like this. I think I might head out myself at this juncture. Unless you want to stop me, Jack. No, sir, Mr. Graves. So where are you going now? Now that you had your revenge? Doesn't really matter, does it? As I've sold my soul for it, and will never again walk with those I have lost. Gyerekek, ez a Vadnyugat. Pont. Na, szóval végére értünk a játéknak. Hát ennyi volt a Gunslinger. Hogy is mondjam, mondanám most, majdnem azt mondom, hogy a legjobb Call of Juarez, de valahogy a testvérpárral jobban megvoltunk, bár a sztori ügyileg valahogy igen, az úgy hozta azokat a klasszikus westerneket. Itt több helyszínt én eléggé kicsit újrahasznosítottnak éreztem, viszont és persze ezzel a mesélgetőssel, hogy jaj, helyreállt, nem állt, néha vicces helyzeteket tudott teremteni, mert a helyreállt a térkép, kinyílt, másképpen emlékeztünk, másképpen játszottuk el, tehát ez a kis meseszerűség, ez egy ötletes dolog volt, és ennyi időben még ez működött is. Tetszett a cel shading grafika, tehát szerintem tök jól nézett ki, jól állt ennek a vadnyugati dolognak, ez a kis képregényesített, kicsit rajzolt világ. Az egyetlen egy, ami úgy hiányzott, igen, hogy, vagy úgy problémám az, hogy szerintem a helyszínek nem voltak elég változatosak. Sokkal változatosabb helyszíneket tudtak korábban produkálni, és ezek így nagyon olyan visszatérő elemekből épült fel. Többször jártuk a várost, többször jártuk a vidéket, és ugye ahogy a sztori mindig vissza és visszatért ugyanazokra a helyszínekre, kicsit rá is játszol erre, ugye hogy az emlékeiben hogyan áll össze a csávónak. Ugye a szürke farkasos barlang, ott akkor bevillan a jövőre mutatóan az a pillanat, amikor aztán később ugye ugyanezt lejátszottuk. Szóval ezért egy picikét lehetett volna több mindent kihozni igen ebből a vadnyugatból. Én azt érzem, hogy az első, nem a legelső, mert ugye az Xboxon nem volt, Xboxon nem volt, tehát a testvérpárosnak ugye a játékával ott ez jobban kijött, jó változatosabb helyszínek voltak, és talán még a Carterben is, viszont a gameplay-it már egészen helyreállt, egész jól tudtunk haladni. Igen, nagyon érdekes, hogy az elején nem éreztük ezt, de hogy működni fog, és hogy jól tudunk célozni, de azzal, hogy fejlődtünk, és szórtuk az XP-ket, vagy osztottuk az XP-ket, ezáltal sokkal több rásegítést kaptunk ténylegesen a rendszertől, és akkor ez így egészen jól helyreállt. Úgyhogy egy nagyon kellemes, nem mondom, hogy hú, megkaptam a 100%-et, de ugyanazon a western hangulatban, ugyanott, ahol a 90%-os kategóriát, a 90-esekben biztos be fog kerülni, mert nekem ezt most még rá is mondtam, úgyhogy innentől kezdve ciki, ha nem abba rakom. Úgyhogy nem. Tehát erre a kis 5 alkalomra, vagy 4 alkalomra, hogy itt voltunk, szerintem ez egy nagyon kellemes játék, ennyi van benne, nem több, de ezt egyszer végül is egy akciósan 1000 pár forintért tök jól beszerezhető és tök jól érdemes végigtolni szerintem. Úgyhogy ennyi is volt, legközelebb egy olyan játékkal jövünk vissza, amely már nagyon régóta csücsül a backlogon, és ideje, hogy ezt a szériát is megkukkantsuk, és hát nem mondhatjuk játékosként, hogy ezzel még sose játszhatunk, mert egy ilyen játék lesz a következő. Addig is legyen jó mindenki, szép éjszakát, csóközön, és akkor ennyi volt mára. Na!
Ne felejtjétek, YouTube-on korábbi végigjátszások, blogon pedig élménybeszámolók. Éppen most került föl egy új bejegyzés Phoenix Risingról. Úgy érjétek meg, nem ma játszatok vele, mert van vagy egy fél éve, de most került ki. Na legyetek jók, szasztok!